Sziasztok, kedves hallgatók! Illés József vagyok, és ez itt a Fel vagy véve munkaerőpiaci podcast. Mai vendégem Debreceni Dóra. Szia, Dóra! Szia, Józsi! Sziasztok, hallgatók! Dóra a Voice-nál, a Vodafone-nak az üzleti szolgáltató központjánál egyrészt HR igazgató, másrészt cégvezető, és nem csak Magyarországon, hanem Romániában, és az Albán Site is hozzá tartozik, de majd egy pár szót ő is fog magáról mesélni. Viszont a mai alkalommal Dórát azért hívtam meg, hogy picit beszéljünk arról, hogy egy üzleti szolgáltató központnál milyen volt a rémes visszatérés az irodába, és hát tudom, hogy ez egy lerágott csont sok szempontból, viszont megvan az a lehetőség, hiszen a Voice nagyon sok országban jelen van, és rengeteg kultúrát ismertek, úgyhogy majd elsősorban az érdekel, hogy milyen kulturális különbségek vannak, és említetted, hogy hozol majd be egy-két jó történetet, hogy ti miket tapasztaltok ennek kapcsán a mindennapokban. Fogunk beszélni talentekről, Next Generation, üzleti támogatóközpontokról, people engagementről, boldogságról, ennek a globális kutatásáról, szóval sok izgalmas HR-es meg toborzási témát fogunk behozni, mielőtt belevágunk ezekbe a témákba. Azzal a felületéssel kezdeném, hogy lesz valaki egy business analystből, meg egy projektmenedzserből HR területet bevállaló szakember, és utána lépd el a karrier lépcsőkön. Semmi közöm nem volt a HR-hez, soha nem is szerettem volna HR-es lenni, és egy teljesen véletlen folytán lettem HR-es. Én a Citibanknál kezdtem a karrieremet, és nagyon szerencsés voltam, mert nem csak Magyarországon, hanem külföldön is tudtam náluk dolgozni, az Egyesült Államokban, illetve Prágában. És amikor Budapestre költöztem vissza, akkor egy új helyi HR vezető volt, akihez bementem, akkor én lakossági, illetve corporate bank oldalon projektmenedzserként dolgoztam. Bemutatkoztam a HR vezetőnek, hogy szeretnék visszajönni, és elkezdtünk arról beszélgetni, hogy milyen lehetőségek vannak. Ez egy külföldi úriember volt, egy holland úriember, bennek hívták, és 10 perc beszélgetés után megkérdezte, hogy konsiderálnám-e a HR, tehát hogy érdekelne a HR terület, és hát csípőből rávágtam, hogy nem. Erős indítás. Erős indítás, igen, annyira messze volt el, mint Makó Jeruzsálemtől. Én egy alapvetően biznisz beállítottságú ember vagyok, én szeretem az ügyfélszolgálatot, a kapcsolatmenedzsmentet, az ezzel kapcsolódó minden pozitív és kevésbé pozitív oldalt, és én mindig úgy képzeltem el a jövőmet, hogy ezen a területen maradok. A biznisz közelében, nem egy ilyen támogató oldalról jövő. Igen, hát ahol minden pörög, ahol minden történik, ugye itt nem titok, a 90-es években kezdtem a karrieremet, nagyon-nagyon pörgött a gazdaság, akkor jöttek be a multik, minden új volt, minden lehetőség nagyon-nagyon klassz volt, teljesen mindegy, hogy mit csinált az ember, minden jó volt. Angolul beszéltél, és már is jó voltál. Angolul beszéltél, és akkor jó voltál, igen, és amíg fiatal is voltál, akkor még inkább, és én nagyon szerencsés voltam, mert a magyarországi főnököm akkor, amikor én a tanulmányi éveimben voltam, akkor ez egy olyan úriember volt, egy magyar úr egyébként, aki Harvardot végzett, és ő neki az volt az üzletpolitikája, hogy mindig az új csapatot rakta rá az új termékekre, az új szolgáltatásokra, és én akkor ezt nagyon utáltam, de most, hogy visszanézek arra az időszakra, leghálásabb neki vagyok, mert már akkor megtanultuk azt, hogy évente új pozíció, új feladatok, új területek, új felelősségek, és ez akkor nagyon-nagyon különleges volt. Azért ma már nem, kevés olyan lehetőség van, ahol ezt az ember meg tudja csinálni, és akkor így kerültem külföldre is, és amikor visszajöttünk, akkor ez a HR vezető, amikor megkérdezte, hogy konsiderálom a HR-t, mondtam, hogy természetesen nem, de mondta, hogy azért ő elmondaná, hogy mi lenne a feladat. És akkor abban az időszakban nagyon alacsony volt az alkalmazotti megelégedettsége a cégnek Magyarországon, és egy projektfeladatot szerettek volna rábízni valakire, aki 1 év alatt az alkalmazotti megelégedettséget egy olyan alacsony mutatóról, ami nem elfogadott volt a cégen belül. Nem szeretném mondani a számot, hogy véletlenül se elkerüljön senki bajba. NPS volt? Igen, de ugye az alkalmazotti NPS. Na, annyira alacsony volt, hogy ezt feljebb kellett hozni, és 1 éves projektmunka eredményeként. Ez volt a te célod? Igen, ez volt az én KPI-om, az én célkitűzésem, és én teljes lelki nyugalommal mondtam neki, hogy én ismerem a céget, soha nem fogja oda tenni azokat az eszközöket, amik ehhez kellenek, úgyhogy mondtam, hogy akkor ezt így zárjuk is le, és akkor beszéljünk arról, hogy milyen munkakörbe tudok visszajönni, és mondta, hogy figyelj, Dóri, menjél haza, gondold végig, hogy ez mi kellene, gyere vissza holnap, beszéljük meg, és akkor döntsünk utána. És akkor lelki nyugalommal hazamentem, jót nevettünk otthon ezen, hogy milyen lehetőség jött szembe, lelki nyugalommal bementem másnap, összeírtam a kis 25-ös listámat, hogy ezeket kellene csinálni a cégbe, de úgyse fog megtörténni,
És legnagyobb meglepetésemre mondta, hogy várjak egy kicsit, megbeszélik 2 felsővezetővel, és visszajött, hogy akkor ezt így 2 pont kivételével jóvá hagynák. És akkor ott ültem, hogy akkor most már nem mondhatok nemet. Sakmat, ezt úgy Igen, hívják. hát akkor még nem voltam annyira tapasztalt, hogy ne navigáljam bele magam ilyen helyzetekbe, és így lettem HRS tulajdonképpen, és akkor ott volt egy olyan év, amikor csak azzal foglalkoztam, hogy alkalmazotti megelégedettség, és aztán amikor a senior HR business partner elment a vállalati bankból 1 évvel később egy olaszországi kiküldetésre, akkor így lettem HR business partner, és azóta is HRS vagyok. Most már félúton a 16 plusz évemhez, úgyhogy majdnem egyenlő a HR tapasztalat és az üzleti, de azért azt azért meg kell mondanom, hogy a kis szívem ott maradt az üzleti Ott oldalon. Ott persze, az ott marad. Hát, hogyha a HR területről beszélünk, én legalábbis azt tapasztalom, mi ugye egy közepes méretű cég vagyunk, néhány száz munkatársa, és nekem a HR nem támogatást jelent, megmondom őszintén, hanem azt, amit te az elején csináltál. Tehát, hogy ugyanúgy igényeket kell összegyúrni, azokat, vagy valamilyen rendszert vezetünk be hozzá, ami egy projekt kapcsolódik hozzá, vagy csak IT nélkül, akár mondjuk egy munkatársi elégedettség, vagy egy reward and recognition rendszer, vagy bármi, de hogy úgy érzem, hogy ezek projektek egyik a másik után, úgyhogy szerintem azok a képességek, amiket te szerettél és megcsináltál a pályád elején, szerintem az nagyon jól jöhetett később a HR-es sapkádban, mert hogy nincs egy állandó HR környezet, ott aztán igazán változnak a dolgok, és a business as usual mellett gondolom, hogy rengeteg projektet is csináltok, nem? Persze, egy csinálunk. Más szemléletet hoztál ezáltal talán. Igazából 3 nagy terület van, ahova szét tudnám ezt így osztályokba rendezni, hogy miért volt ez nagyon fontos. Az egyik az, hogy én igazából minden munkakörömet annak köszönhetem, hogy üzleti tapasztalatom van. Tehát engem a későbbi karrieremben is a Citibanktól az Ernst & Young azért csábított el, mert volt üzleti tapasztalat. Az Ernst & Young után a Vodafone, most dolgozom, szintén ugyanezért vett föl. Mindegyik cégnél az volt a döntéshozatali kritérium, hogy kellett valaki, aki érti az üzleti nyelvet. Minden cégnél jó helyen, a jó időben voltam, mert szükség volt egy olyan átalakulásra, ami az éppen aktuális biznisz folyamatokat tudta támogatni, és nagyon kevés olyan ember van Magyarországon, aki vált a biznisz és a HR között. Én ismerek egyébként 2 ilyet, és mind a 2 nagyon jó szakember. Szerintem 5-en vagyunk az országban, úgyhogy egy kezemmel meg tudom számolni, és nyilván mert ők a versenytársaim. De viccet félretéve a karrier vonalat borzasztóan erősítette ez a tapasztalat. A másik terület, ugye mondtad, hogy projektek, megmondtad, hogy támogató funkciónak tartjuk a HR-t, azért még mindig sok helyen úgy hívjuk. Ugyan már vannak ezek a Chief People Officer, meg ilyen egyéb elnevezések, meg sok helyen azért most már a boardba ott ül a HR, ezek természetes dolgok, de ezek nem mindig voltak így. Illetve, hogyha így is van, akkor is nehéz azért olyan szakembert találni, aki úgy tud erre ránézni, hogy nincsenek külön HR stratégia elemei, hanem a HR stratégiát alárendeli az üzleti stratégiának. Itt megosztanak a vélemények, hogy kell-e külön HR stratégia, kell-e üzleti stratégia. Én annak a híve vagyok, hogy szerintem van egy üzleti stratégia, és a HR-nek azt kell támogatni, megfelelő eszközökkel. Ebbe egyetértünk, ezt én is így gondolom, hogy először az üzleti stratégia képződik meg, de hogy erre kell egy HR stratégiát készíteni, igen. Igen. Illetve a harmadik láb, amire úgy szétválasztanám ezt a tapasztalás folyamatát, hogy én ültem a másik oldalon, és tudom, hogyha születik egy döntés HR szempontból, akkor az nekem milyen érzés volt, mint munkavállaló, milyen érzés volt, mint ember, milyen érzés volt, mint vezető, és most ugyanazt az érzést érzem ugye a másik oldalról, illetve próbálom leképezni. Egyébként ez nagyon nehéz, mert néha lelkiismert furdalást okoz az, hogy szeretnél valamit csinálni, de tudod, hogy azt nem tudod megcsinálni, pedig tudod, hogy azt kellene csinálni, és hogy most ezt amiatt nem tudod megcsinálni, meg Covid, vagy amiatt, hogy Ukrajna, ugye mindig van valami, ugye semmi sem állandó. Azért akkor, amikor én HR-es lettem, akkor azért elég jó kis stabil környezet volt egy éves célunk, például az alkalmazotti megelégedettség, és akkor azzal kellett foglalkozni egész évben, és mindent alárendeltünk neki. Most próbáljuk azt hinni, hogy van 1 vagy 2 célunk, de aztán az élet sajnos ezeket mostanában felülírja, és azért mondom, hogy sajnos, mert nem olyan dolgok írják felül, amiket az ember szeretne, de hogy érdekes, hogy valahogy engem ezek a dolgok lekövetnek, mert amikor én az Egyesült Államokba költöztem, akkor 1 évvel később volt szeptember 11.
Úgyhogy nagyon nagy válságmenedzsmentet csináltunk. Aztán utána jött az Enron botrány, aztán jött a különböző mergerök, aztán jöttek különböző válságok. Tehát, hogy valahogy nekem a DNA-be benne vannak ezek a dolgok, és ez is nagyon-nagyon sokat jelent abban, hogy nem csak az üzleti tapasztalás van, hanem mellette jönnek ezek a rendkívüli projektek is, amiket az ember vagy szeret, vagy nem szeret, de például nekünk most a COVID az egy nagyon-nagyon egyszerű exercise volt Magyarországon, mert annyira sok volt már a krízismenedzsment tapasztalat, hogy nagyon-nagyon hamar tudtunk Na majd itt az irodába való visszatérés, mert a COVID kapcsán fogunk ezekről még beszélni, de egy picit tegyük helyre szerintem itt a márkákat. Ugye itt Magyarországon egy speciális helyzetben vagytok, a telkó cégeteket értékesítettétek egy magyar IT csoportnak, és az üzleti támogató központotok maradt itt, és amikor Vodafone márkáról beszéltek, akkor már az nincs is berkeken belül. Hogyan lehet erről jó kommunikálni, önazonosan az értékeket, a csoportszintű értékeket fenntartva, úgyhogy egy olyan valamiről is beszéltek, ami már nincs is ott, hiszen az üzleti támogató központ jelenti ezt Magyarországon. Jó, ez egy elég ambivalens dolog. Igen, gondoltam, hogy ezt ma felhozod, és nem ússzuk meg ezt a kérdést. Nincsenek megúszós kérdések. Nincsen ezzel semmi baj. Jó, egy picit kezdem a száraz része, jó? A Vodafone Magyarországon ez egy külön jogi cég volt a Voice-tól. Ugye a különbség az, hogy a Vodafone Magyarország az csak magyar piacra szolgáltatott, és hogyha te előfizető voltál, akkor sikeresen használtad a Vodafone Network-öt, és élvezted az összes olyan szolgáltatást, mint az internet. A Voice nem csak Magyarországra dolgozik, mi 28 országra dolgozunk jelenleg, az összes Vodafone országot kiszolgáljuk Budapestről, úgyhogy nekünk a magyar Vodafone az egy pici szegmense volt annak az üzletnek, amit mi nyújtunk. Fontos volt, hiszen helyi és a szívünkhöz közel állt, de mi teljesen különálló cégként működünk, úgyhogy ez a cég aspektusa. A márka vonalon mi nagyon büszkék vagyunk arra, hogy a Vodafone csoporthoz tartozunk, és a Vodafone Magyarországnak erős volt a brandje Magyarországon, úgyhogy nekünk ez nagyon sokat segített abban, hogy hogyan tudunk munkát felvenni. A Voice, mint brand, az kb. 3 éve lett megalapítva. Egy nagyon hosszú folyamat, nagyon jó kis tervezés után végre elkészült egy jó kis image kampány, amit sose vezettünk be, mert jött a COVID, illetve utána jöttek olyan változások, amikre referáltál például az eladás kapcsán, és különböző korlátokba ütköztünk abban, hogy hogyan tudunk a piacon megjelenni. Úgyhogy nekünk most van ez a momentum, hogy még a Vodafone brand ugye létezik, mint telekommunikációs cég, egy átmeneti időszak erejéig, és mi most elkezdjük építeni a saját kis márkánkat Magyarországon. Ti erősek vagytok a márka promóciókban, és tudod, mert ezzel foglalkoztok, hogy mennyire fontos egy márka. Nálunk nagyon fontos a márka, viszont mi hiszük azt, hogy az embereink a márkák. Tehát annak ellenére, hogy nem volt egy hivatalos külsős kampányunk, hogy egy voice brandet bevezessünk Magyarországon, nagyon erős emberekkel dolgozunk, és ők képviselik a brandet, úgyhogy én talán szerénytelenség nélkül mondhatom, hogy jelenleg recruitment problémáink nem annyira vannak, mint más cégeknek lennének, de ehhez az is hozzájárul, hogy érdekes munkaköreink vannak. Igen, erről fogunk majd beszélgetni, hiszen említett, hogy a márkát még most próbáljátok itthon pozícionálni, de azért a márka az a munkatársak, de mondjuk, hogyha egy jelölt vagyok a piacon, és keresgélnek, hogy milyen szolgáltató központ, hogy az menjek dolgozni, és ugye a márka még most alakul, az, hogy milyen izgalmas munkatársak várnak ott rám, ezt hogyan mutatjátok meg a piacnak, hogy nekem kedvem legyen, hogy hozzátok menni dolgozni? Hát ezt úgy mutatjuk meg a piacnak, hogy a recruitereink nagyon keményen dolgoznak, hogy elmagyarázzák. Úgyhogy nálunk van egy 0. lépés, amikor megkeresünk egy jelöltet, akkor nálunk azért az első 10-15 perc az azzal telik el, hogy bemutatjuk önmagunkat. Ellentétben más brandekkel, ahol nem biztos, hogy ezt be kellene mutatni. Nyilván a Vodafonehoz mindenki tud kapcsolódni, de mindig nagyon figyeltünk arra, hogy mi nem a telekommunikációs cég vagyunk, nálunk mások a munkakörök. Úgyhogy akkor, hogyha majd sikeresek leszünk a brand kicsit szélesebb bevezetésével, akkor remélem, hogy a recruiter kollégák egy kicsit fel tudnak lélegezni majd. Még oda visszanyúlnék, hogy említetted, hogy az üzletet támogatja a HR, és hogy igazából ez kard-karba öltve jó, ha megy. Hát te egy ilyen kettős szerepet viszel, hogyha jól értettem, mert cégvezető is vagy, az üzletet is képviseled, HR igazgató is vagy. Ezt magaddal jól megbeszéled, hogy minek kell, hogy megfeleljél a másik sapkádban? Figyelj, Józsi, egyszerű, mert magammal kell megbeszélni. Ez tök jó. De ugyanakkor még nem egyszerű. Nyilván a
központból azért kapsz, gondolom, instrukciókat, meg kereteket. Igen, egyrészt kapok a központból instrukciókat, másrészt a mi működési struktúránk nem teszi lehetővé azt, hogy egy szélesebb vezetői kör legyen helyi szinten, pedig én nagyon szeretek egy szélesebb vezetői körrel úgy dolgozni, hogy mindannyian nagyon mások vagyunk. Engem az inspirál, hogyha jó kis szakmai viták vannak, de akik a shared service centerekben dolgoznak, és majd mindjárt egy szót ejtsünk arról, hogy shared service versus center of excellence, ők tudják, hogy azért a mi költséghatékonyságunk, illetve leadership megközelítésünk az egy picit más, mint egy hagyományos cégé lenne. De nem feltétlenül vannak marketing igazgatóink, nem feltétlenül vannak PR expertjeink, nem feltétlenül vannak olyan munkaköreink, ami máshol van, mert annyira globalizálva vagyunk, hogy ezeket globális úton oldjuk meg. Úgyhogy viccet félretéve, hogy megbeszélem magammal, az könnyű, de ez az inspiráció azért néha hiányzik, hogy egy picit sokszínűbbek legyünk, de az tény is való, hogy egy picit megkönnyíti a munkavégzést, hogy ez így alakult. Ami érdekes, hogy ez azért alakult így egyébként, mert amikor én idejöttem, ez nem így volt. De amikor elment az akkori vezérigazgató, akkor felmérte a cég, hogy milyen típusú problémák vannak a megoldandó asztalon, és a 90% az emberekkel kapcsolatos probléma volt. És akkor meghoztuk azt a döntést, hogy pilot jelleggel kipróbáljuk azt, hogy milyen, hogyha a HR-vezető viszi a lokációt, és úgy, hogy én nekem volt üzleti tapasztalatom, így ez egy kicsit egyértelműbb döntés volt. Hát úgyhogy részben üzletileg is indokolt, részben meg személyre lett azért szabva, valószínűleg a te kompetenciáidat is nézve. Igen, és a pilot jól sikerült, mert ez volt 4 évvel ezelőtt. 4 évvel ezelőtt. Tekerjük is egy picit vissza az időt, ugye 2020-ban ránk köszöntött, sőt már 19 végén a Covid, és arról már egy korábbi epizódban, a 9-es epizódban itt kollégáid voltak, Berta és Zoli, akik meséltek arról, hogy az akkori időszak milyen well-beinget, meg belső kommunikációt szült, milyen kihívások voltak a toborzásban, meg akkor még voltak kihívások, akkor még azt mondták. Igen. De igazából most azért már kicsit konszolidálódott a helyzet, és hát tartunk vissza az irodába. A bátrabbak azok már mennek előre, és akkor azt mondják, hogy szinte el is felejtettük, hogy home office volt, és néha egy betonba csapódnak, amikor a munkaerőpiacon meg a munkaerő azt mondja, de ő szeretne azért otthon maradni. Az óvatos duhajok, mi magunkat is ide soroljuk, de szerintem ti is ilyen 3+2-es modellben vagytok, ha jól emlékszem. Azok ilyen hibrid működésben mennek, és igazából az érdekelne, hogy hogyan találtátok ki, hogy milyen funkciókat érdemes az irodában végezni, mit hagytok meg otthon, meg így az egyén szabadságának, szóval mennyire vettétek vissza a gyeplőt, ez érdekel, illetve, hogy te említetted, hogy sok országot kiszolgáltok, ahol a Vodafone jelen van, hogy volt-e különbség mondjuk országonként, kultúránként annak kapcsán, hogy mondjuk vissza kell menni az irodába? Volt. Megválaszolom a kérdés első részét. Képzeld el, hogy mi olyan szerencsések voltunk, hogy az anyacégünk keresett egy országot, ahol lehet tesztelni azt, hogy fog kinézni az új munkakörülmény, New Way of Working, mindent lefedve, hogy hibrid, nem hibrid, office, kollaboráció. És akkor mi föltettük a kezünket. Magyarország ez egy szuper kis ország olyan szempontból, hogy pont jó a mérete, tehát elég nagy ahhoz, hogy lehessen tesztelni, és nem túl kicsi. Tehát releváns is, de azért, ha hibáztok, ki lehet javítani. Lehet javítani, meg mi ügyesek vagyunk, és akkor ügyesen kijavítjuk, és akkor kicsit olyan biztonságos környezet, és amikor föltettem a kezem, hogy mi akkor ezt szeretnénk pilotolni, akkor mondta a grup, hogy nagyon szívesen odaadják. Úgyhogy ez egybeesett nekünk azzal, hogy egyébként meg az irodaleasingünk éppen fordult, ami egy nagyon fontos kritérium volt, mert ugye hiába tervezel. Most ebben a hónapokban fogunk költözni, és fordul a szerencse, úgyhogy... Tudod, és nekünk ez pont jól jött ki, isteni áldás volt ez az egész, hogy lehetett jelentkezni pilotra, hogy pont lejárt a leasingünk. Ez jó, mert akkor úgy tudtátok megtervezni már az új keretek között, igen, és nem szorított be a régi szerződésben. Igen. Úgyhogy ez egy nagyon nagy szerencse volt, és hát nyilván ugye ennek a hibridnek sok aspektusa van, de ugye ami fontos, hogy
Tehát nekünk 3 nagy területünk van költség szempontból. Az egyik ugye a bérjellegű költségek, a másik az iroda, a harmadik meg a képzési költség. Tehát eldöntheted, hogy mit vágsz, hogyha vágni kell, vagy hol költesz többet, és azért ez nehéz, mert nem arról van szó, hogy termékeket árulunk, és akkor majd többet adunk el, és több pénz jön be, hanem ugye egy egész más működési modellünk van. Úgyhogy képzeld el, hogy mi pilotoltuk ezt, abszolút arra mentünk rá, hogy a meglévő tapasztalatot hasznosítsuk olyan szempontból, hogy milyen munkaköröket hogyan lehet végezni, az volt az egyik aspektusa. A másik pedig az volt, hogy... Ez egy funkcionális megközelítés. Ez egy funkcionális megközelítés volt, igen. A másik megközelítés az ugye a dolgozóknak a well-beingje, engagementje, az ugye egy fontos dolog, mert hiszen mi belőlük élünk. A harmadik megközelítés pedig az volt, hogy mi a célja az irodának. És akkor ezt a 3-at sokan próbáltuk. elfelejtik egyébként ezt a 3 dolgot föltenni. Valamelyik hibázni szokott. Igen. Hát én tudok neked példát mondani, amikor ezt hibázik, mert mi is hibáztunk, hogyha megengedsz egy Magyarországon kívüli példát. Ugye, amikor terveztük a visszatérést az irodába, akkor nekünk vannak más lokációink is, Románián, Albánián és Magyarországon kívül, például van az indiai lokációnk is, ahol mindent figyelembe vettünk, de azt nem vettük figyelembe, hogy Indiában nagyon fontos az, hogy az emberek egy légkondicionált környezetben dolgozzanak, és nem mindenkinek az otthonában van légkondicionáló. Hát igazából ők szerettek volna akkor visszamenni, és nem is 3 napot. Így van, de ugyanúgy kezeltük őket, mint ahogy az összes többi mint a magyarokat, a románokat, az albánokat. Igen, ugye van előnye az európai vezetésnek, meg hátránya is, de azért egy nagyon nagy populációról van szó. És hogy ismertétek ezt föl egyébként? Mik voltak a jelek? Hát nagyon egyszerűen a kollégák mondták, hogy ezt is végig kellett volna gondolni. Tiketek jöttek, meg a jelentkezések. Igen, és azért belefutottunk több ilyen dologba. Nagyon nem egyszerű ez a tervezési folyamat, mert szoktam mondani, hogy a vezetőknek nincs memóriája, de az alkalmazottaknak sincs. Tehát senki nem emlékszik arra, hogy milyen volt, amikor 5 napot járt be, és itt az volt a természetes. Ezt nagyon hamar elfelejtették. Nagyon hamar, Józsi, de ennek azért több oka is van, én saját tapasztalatból is tudok beszélni. Nemrég voltam a Corvinus Egyetemen, és nagyon jól felkészültem ebből a témából, előadást kell tartani, és azért a számok borzasztóan elmondanak mindent erről az egész kérdéskörről. Tehát ma ott tartunk, hogy 60%-a a munkavállalóknak az elvállalna egy alacsonyabban fizetett munkakört, hogy hibridbe vagy remote-ba tudjon dolgozni. És az IT-ban ez még durvább egyébként. Az IT-ban még durvább. Ott tudok neked megint csak sokkoló számokat mondani. Nekünk a romániai szájtunk, az egy teljes technológiai szájt, 3000 ember dolgozik ott. És Romániában több mint 20%-a az embereknek az elköltözött más lokációra, mint ahol előtte volt. Na most, hogyha az embernek egy irodája van egy városban, és ugye Románia az egy picit jobban szétoszlik nagyobb városok terén, akkor ott eleve a 20% fölötti workforce-adat elveszítetted, hogyha azt mondod, hogy be kell menni az irodába. Ez így van. És a technológiai vonalon meg, ugye hát ott minden nagy sikeres cég, ezt ne felejtsük el, már Covid előtt is teljesen remote volt, egy Amazon, egy Google, hát egy csak Yahoo. akkor még elhőbe olvastuk egy ilyen egzotikus érdekességként, hogy mondjuk mi van a Google-nek az irodájában, és picit olyan távolinak tűnt az egész, és ez nagyon hirtelen az új normális lett egyébként. Igen, de nem mindenkinek normális. Tudok neked olyan csoportot is mondani, megint csak dolgozói visszajelzésből, hogy mi nagyon későn mentünk vissza az irodába, és szándékosan, mert mi picit konzervatívabban álltunk ehhez a dologhoz, mivel 28 országot támogatunk. Hogyha nálunk lebetegszenek a csapatok, akkor az 28 országra van kihatással, nem egy országra, úgyhogy mi nagyon konzervatívak voltunk. Szerintem mi voltunk a cégek első egyike, aki tesztelte az üzletfolytonosságot, rögtön be is zártunk, ráadásul én februárban voltam Romániába, ugye márciusban volt a nagy lezárás, és én nagyon betegen jöttem haza, csak akkor még nem tudtam, hogy mi bajom van, és a mai napig nem tudom, hogy Covidom volt, de én nagyon beteg voltam. Akkor felelősen otthon maradtál. Úgyhogy én felelősen otthon maradtam, és azonnal mondtam, hogy gyerekek, üzletfolytonosság, tesztelés 2 nap, csütörtök, péntek, jó, megy, hétfőn bezártunk, úgyhogy mi március elején be is zártunk. És ebben is egyébként pilot voltunk a grupnak, mert akkor ők még egy picit távolabb érezték ezt a dolgot. De szerintem abban is egyediek voltatok. Zoli, a kollégád mesélte, hogy ti nagyon sokáig 100%-ban home office-ban maradtatok. 100%-ban. Tehát sokkal hamarabb visszakezdtek térni a cégek már, és hibridben működtek. Ti ezek kitartottatok nagyon sokáig. Mi nagyon sokáig kitartottunk, Józsi, több ok miatt is. Az egyik, hogy ugye építettük az irodát,
mert azt mondtuk, hogy jó, akkor ezt a projektet bevállaltuk, pilotoljuk, befejezzük. A másik a konzervativizmus, amit mondtam. Ti a Dunapartra elköltöztök. Igen, ott mi nem voltunk a telekommunikációinkban, mi az arénában vagyunk, az Aréna Kordánban. Illetve képzeld el, hogy nekünk a KPI-jaink azok fölfele mentek. Tehát nálunk a hatékonyság a Covid alatt sokkal jobb volt, mint amikor az irodában voltunk. Ennek különböző Gondolom az elején, vannak. vagy ezt tudtátok tartani? Ezt nem tudtuk volt ebben tartani. ciklikusság? Nem. Ez képzeld, hogy nem volt ciklikusság, hanem standarden emelkedett. Végig, a mai napig egyébként. Ami egy nagyon érdekes tapasztalás, mert azt gondolnád, hogy a kicsit konzervatívabb vezetők úgy állnak ugye a kollégákhoz, hogy akkor dolgozik, ha látom. És nem. Én ez a konzervatív tulok vagyok, ezt így bevallom az éterben is. Én nagyon-nagyon megszenvedtem, hogy szétgyilkolta a szocializációt a toborzóink között, hogy ellustultak sokan. Ezt a munkaetikát nagyon-nagyon nehéz így most visszahozni, amikor már egy lazagyeplőt engedsz, és abból visszavenni. Mi most nagyon küzdünk ezzel, de biztos vannak, akik jobban csinálják, úgyhogy minden szavadat iszom és hallgatom, hogy hogyan. Azért szerintem nagyon sok mindenkit anyagilag is megviselt ez az elmúlt pár év. Én szerintem amennyire nem értékelték korábban a munkavállalók azokat a dolgokat, amiket egy cég tudott adni, azokat elkezdték hirtelen értékelni. Mint és a Fapadoson, amikor hirtelen érték, hogy egymás mellett ülsz a párod, de erre korábban nem gondoltál, amikor így van, vagy van egy telefonszám, amit föl tudsz hívni, hogyha törlik a járatot. Ez csak utólag derül ki, hogy ez is érték. Igen, és képzeld el, hogy nekem ez egy tanulási folyamat volt, hogy ami nekem egyértelmű, azt lehet, hogy jobban kell kommunikálni, mert nem minden dolgozónak egyértelmű, vagy nem biztos, hogy annyira belelát. Úgyhogy mi nagyon-nagyon nagy hangsúlyt fektettünk a kommunikációra, illetve nagy hangsúlyt fektettünk az olyan típusú kommunikációra, ami korábban nem volt a cégkultúrában, hogy például vicces játékokon keresztül kommunikáljuk, amit szeretnénk. Igen? Igen, a humor azt szerintem nagyon sokat segít ezekben a helyzetekben. Pláne akkor, hogyha belegondolsz, hogy most vezetőként van egy feladatunk, amit meg kell oldani munkahelyen, de itt a munkahelybe ment az otthonba jött a munkahelyre. És az előbb említettem neked, hogy van más példám is a visszatérésre, tehát nekem könyörögtek a családos kollégák, hogy nyissuk meg az irodát, mert ők nem bírják otthon. Ugye a gyerekek otthon tanultak, mindenki otthon volt, egyfolytában zaj volt. Az élettér az gyakorlatilag hanghatások, meg zsúfoltság. Igen, és ez például egy új terület, ugye a HR-esek nem nagyon foglalkoztak azzal, hogy ez a zaj. Az irodában open office, megszoktuk, hogy zaj van, de ez egy más típusú zaj, azt már megtanultuk ugye használni. Igen, egy kisebb térben ez drasztikusabb hatással. Persze. Egy érdekes tény, megint csak statisztika, hogy például pozitív hozadéka a zajnak, meg az ilyen egyéb otthoni kihívásoknak az lehet, hogy az emberek a természet felé fordultak, illetve a házi állataik felé. Tehát most látunk olyan statisztikákat, hogy sokkal több időt foglalkoztak a környezete meg a házi állatokkal, és hogy most ez az állatorvosoktól jövő statisztika, vagy esetleg más statisztikák, de ez például egy pozitív hozadéka volt, hogy hirtelen olyan dolgokra lett idő, meg csak közel volt, tudod, oda lehetett nyúlni, miközben nekem is hányszor volt, hogy kollégával konferálozok, és a macska keresztbe. A kertépítő biznisz, ezek zúgtak legjobban fölfelé, meg a kajakiszállítás, az a három ment a legjobban. Igen, csak közben téged vagy engem, mint cégvezetőt, ugye az, hogy a motiváció ezzel arányosan megváltozott, vagy más fókuszú lett, az ugye egy új kihívás. Viszont azt mondtad, hogy meglepő módon, de az eredményesség az jó volt, és egyre jobb. Ezt te milyen okokra vezeted vissza? Figyelj, mi speciálisak vagyunk ilyen szempontból, ennek több oka van. Az egyik oka az, hogy mi Center of Excellence vagyunk Magyarországon, ami azt jelenti, hogy mi tapasztalt kollégákkal dolgozunk, és ők már egy olyan életfázisban vannak, ami egy kicsit érettebb, tehát nem a fiatal generáció, amit ugye te is említettél. Finoman fogalmazva. Mi már egy picit másképp gondolkodunk, és más az értékrendünk, és nekünk egy csomó dolog természetesebben jön, vagy automatikusabban, vagy esetleg jobbak vagyunk napi időmenedzsmentbe, mert azért valljuk be, főleg a családosoknál azért könnyen elfolyt a nap, amikor egy gyerekkel is kellett foglalkozni, amikor nem volt internet, amikor nem tudom, szóval azért ez nehéz volt, hogy az ember a time mosást, berakok egy mosást, igen, jaj, és elfolyt a víz, nem tudom, igen. Viszont érdekes, hogy
engem, mint vezető, ezek sose zavartak. Én mindig úgy voltam, hogy megvan a munkatöröm, akkor csinálja az ember, amikor akarja. Egyébként ez nagy hátrány is, amikor policykat kell ugye bevezetned, és követelni kellene, hogy akkor mindenki ugyanazt, ugyanúgy, ugyanannyi napot az irodába, amikor különbözőek vagyunk, különböző élethelyzettel. Te bejártál egyébként? Covid alatt nem járt be senki. Senki nem járt. Nem, mi példát mutatunk, én mindig azt sem, ami a policy. Egy szabálykövető vagy, ez nagyon szép. Igen, ha ez be egy kell embertípus egyébként, ez nem mindenkire jellemző. Nem mindenkire jellemző, és a fiataloknak ez nehezebben is megy. Bizony. Nehezebben is. Ugye beszélgetünk a szünetről, saját tapasztalatokról, ez azért nehéz. Nálunk, ami miatt, hogy a populációnk nagy része inkább az érettebb korosztályban, nálunk ezek nem okoztak problémát. Nem mondom azt, hogy nincsenek egyéni esetek, meg ugye mindenki más, meg mindenkinek vannak különböző sztoriai, de nálunk van egy olyan vonal, én hiszek abban, hogy mi úgy hívjuk, hogy 100% human. Tehát, hogyha az emberi oldal rendben van, akkor a többi is rendben lesz. Csak figyelnünk kell arra, hogy az emberi oldal rendben legyen. És akkor jön a teljesítmény, és jönnek a hozzáállási dolgok is. Ha meg nem, akkor meg karakteresen azt kell mondani, hogy a mi cégkultúránkban nem való az, aki ezt nem tudja ezt a fonalat követni. Meséltél Center of Excellence-ről, érettebb, tapasztaltabb kollégákról. Néhány fogalmat tegyünk helyre, mert van az első az SSC, ugye szolgáltató központok, azt gondolja az ember, hogy egy daráló 2 év alatt minden munkatárs kiég, elmegy egy másik helyre, részfunkciók, részfolyamatok, IT-val jól megtámogatva, de hát ez egy lélekölő dolog. Nálatok tanultam meg először a Next Generation, Next Gen üzleti támogatóközpont fogalmát. Miben nyilvánul meg ez a Next Gen? Mert biztos ti se vagytok teljesen tökéletesek, hogy mi a valóság? Ez a kompetenciáknak az érdekességében nyilvánul meg, hogy olyan új típusú dolgokat is bevisztek ebbe a központba, amire korábban kevésbé volt példa, vagy van valamilyen speciális cégkultúrátok, ami izgalmassá teszi ezt. Szóval mesélj egy picit arról, hogy megint, hogyha én egy jelölt vagyok a piacon, akkor ez mitől szexi nekem? Jó. Elmondom neked, hogy mi hogy működünk, és akkor majd a különbségeket meg majd akkor igen. Tehát ugye nálunk a shared service centerek, azok az indiai és az egyiptomi lokációk leginkább, ahol az operatív folyamataink vannak. Ez a klasszikus, amit klasszikus SSC-re gondolunk, igen, akkor ez ott van. Igen. A Center of Excellence nálunk azt jelenti, hogy olyan munkafolyamatok, amik nem feltétlenül operatív folyamatok, hanem speciális skilleket igényelnek. Mondok neked konkrét példát. Nagyon szexi, ahogy te fogalmaztál, például nekünk van marketing csapatunk, nem is kicsi, és nagyon jók is, és ők nagyon sok mindennel foglalkoznak. Tehát, hogyha te például Londonba felszállsz egy piros 2 emeletes buszra, és meglátsz egy nagy Vodafone reklámot, akkor biztos lesz benne, hogy azt itt tervezték Magyarországon. Wow. És ez azért ad egy bizonyos kötődést kulturálisan is. Imádom, hát amikor kint vagyok, meg én ilyen kicsit ufó vagyok, tudod, fotózkodni is szoktam ilyenkor a branch előtt, meg mindenhol. Például ez nálunk van. Most kevés olyan shared service center, vagy Center of Excellence, ahol van marketing. Voltak nálunk sales tevékenységek is, és azért használom a multivőt, mert ott egy picit átszerveztünk, de most még továbbra is vannak még, csak már nem feltétlenül olyan mélységig, mint ahogy mondjuk azt gondolnád, de például ügyfélmenedzsment van nálunk. Tehát ugye azért ezek a centerek nem szoktak business ügyfeleket menedzselni, nálunk van. Mondasz egy példát, hogy itt ők kit szolgálnak ki? Milyen szolgáltatással? Például céges előfizetőket. Hogyha mondjuk te egy Vodafone céges előfizetést veszel, akkor lehet, hogy nálunk van egy pár szolgáltatás, vagy például egy nagyon-nagyon szexi terület volt. Ők most egy picit holdra vannak rakva, de például a Forma 1 ugye Vodafone szponzorált, amikor a Forma 1 csapat utazott, akkor a mi csapatunk Voice-ba felelt azért, hogy mindenkinek legyen rendes előfizetése, illetve hogy működjenek azok az eszközök, amikről nem beszélhetek, mert nem lehet, de hogy azok működjenek, amikor egy Formula 1 verseny megy. Hát ezzel azért el lehet adni ezt a pozíciót. Hát és ez azért annyira jó. Akkor vannak úgynevezett bid területeink, ahol bidelünk különböző dolgokra. Az is nagyon érdekes, akkor csinálunk adóbevallásokat, céges adóbevallásokat a világra. Akkor például egy nagyon-nagyon érdekes terület, vannak jogászaink Magyarországon, akik mondjuk olasz nyelven, Olaszországba dolgoznak. Akkor ugye, ezért kell nektek ez a kétnyelvű, tehát igen, az angol mellett. Mi is keresünk ugye nektek több pozícióra, és a legtöbb, amit így külső agency-nek kiadtok, pont ezek a többnyelvű pozíciók, ahova azért bármennyit is
felszippantanátok Igen, szerintem. igen, és tudod, az nagyon nehéz, hogy tehát mutass nekem egy olyan jelöltet, aki folyékonyan beszél angolul, ami ugye a belső nyelvünk, folyékonyan beszél ebbe az esetben olaszul, és még egyébként jogász is. És egyébként Budapesten van. Nagyon klassz, igen. Igen, úgyhogy a fiataloknak nagyon sok lehetőség van. Itt az a kérdés, tudod, hogy ezeket a skilleket fölveszik el, vagy sem. Na és szerinted milyen skillek kellenek, ami nem a hard skillekre gondolok, meg a domén területre, hanem az mellett, hogy megállják nálatok a helyüket a fiatalok? A nyelvtudáson kívül. Igen, figyelj Józsi, nagyon, tehát ugye szoktuk mondani, hogy a változás most már állandó, és már annyira elcsépeltük ezt a mondatot, hogy nem is nagyon szeretem használni. Én szoktam mondani, hogy enélkül már nem lehet létezni. Nálunk legalábbis nem. Tehát olyan fokú alkalmazkodó képesség kell, amiről én 20 évvel ezelőtt azt sem tudtam, hogy létezik. És ezt hogyan szélszeled el mondjuk egy 25 éves fiatalnak, akit a guta megüt, hogyha minden pillanatban a cégmenedzsment rájuk rak egy változást, hogy most egy új dolgot vezetünk be, ez is változik, az is. Nálunk ezt nem annyira szeretik sokan. Ezt nagyon sokan nem szeretik, és emiatt hosszabb is a kiválasztási folyamat, mint mondjuk egy pár évvel ezelőtt lett volna. Mi ezt őszintén elmondjuk a kiválasztás során. Vannak egyébként AI túljaink is a kiválasztást segíteni. Ezt mi felmérjük, és hogyha a jelölt úgy érzi, hogy ez nem neki való, azt nagyon-nagyon gyorsan, rövidre zárjuk. Én hiszek abban, hogy az egyik legnehezebb HR feladat az a kiválasztás. Szokták mondani kollégáim, hogy elküldeni embert nehéz, meg tanítani, nem. Szerintem a kiválasztást elrontjuk, akkor utána minden borul, mert akkor, ahogy mondtad, elmegy hamarabb, nem is kezd el termelni, amíg betanítjuk, nem építi a cégkultúrát. Én szerintem kiválasztani nagyon nehéz. Ez nagyon nehéz. Tehát a mostani generációval nekik egész más elképzelésük van a világról szerintem, mint a legtöbb cégnek, és az a kérdés, hogy ezt a közös hangot hogyan találjuk meg egymással. Úgy, hogy egyébként a mi cégünkben például minden vezető az idősebb generációhoz tartozik. Hát azért csak jönnek fiatalok is, akiket az idősebbek mentorálnak, vagy jönnek kevésbé? Fiatalok, csak ahogy mondtad, nekik már más. A fiataloknak ez az állandó változás, ez már nem biztos, hogy a prioritási listán van. Tehát ugye nyilván nézzük minden évben tudott felmérések hátán mutatják, hogy mi motiválja a fiatalokat, és amíg az előző században, ugye 90-es évek mondjuk a pénz motiválta, vagy a tanulási vágy, most nem az motiválja, most például a hibrid munkavégzés motiválja, vagy a barátságos környezet. De egy barátságos környezet az nem biztos, hogy azt jelenti neki, hogy folyamatos változás. Ez komolyan mondod, hogy úgy tapasztalat, hogy nem a pénz a legfontosabb faktor? Mert engem sokszor azzal megviccelnek, hogy mindig ezt úgy interpretálják, hogy hát a pénz után a legfontosabb faktorokat kezdik el sorolni, de azért a pénz ott van az első helyen a fiataloknál is. De úgy tapasztalat, hogy inkább ez a flexibilitás, meg a hibrid, meg az, hogy azért rugalmasan hagyni őket, ez fontosabb? Vagy ez egy ilyen fontos faktor? Választania kell a pénz vagy a full office és hibrid remote között, akkor elvállalja a kevesebb pénzt, és inkább a remote vagy a hibrid opció megy. Nem válaszoltuk még, meg ugye nem tettem fel a kérdést, és így nem válaszoltad meg, hogy mik azok a jó funkciók, amit még az irodában érdemes végezni, mert ez engem nagyon érdekel, hogy hogyan pazaroljuk el azt az időablakot feleslegesen, hanem arra használjuk, amire leginkább való. Igen, feltetted a kérdést, csak aztán elmentünk a szexi munkakörök irányba. Mi most úgy gondoljuk, és ezt majd 20 év múlva fogjuk megtudni, hogy jól gondoltuk el, Józsi, úgyhogy vissza kell jönnöm 20 év múlva. Jó? Figyelj, most leszerveztük, úgyhogy... Figyelj, mi most úgy gondoljuk, hogy az iroda... Csak szerda vagy csütörtök legyen ez. Figyelj, a szerdákat jobban szeretem, majd erről is beszéljünk, hogy senki nem akar hétfőn pénteken bejönni a városba. Tényleg? Csak egyszer a csütörtök. Na hát. Szóval mi most úgy gondoljuk, hogy a kollaborációs funkciók, az office funkciók, és próbáljuk arra használni az irodát, hogy projektmeetingek, beszélgetések, csapatmeetingek, ilyesmik. Sikeresek vagyunk-e? Hát nem, szemály sikeresek vagyunk, mert ugye ezt akkor lehetne megvalósítani, hogyha azt mondanám, hogy nem teszek be online meetingeket, nem hagyom, hogy a group betegyen, hogy a service betegyen, hogy a HR betegyen. Ezt nem tudom megcsinálni. Képzeld el, hogy nálunk volt egy ilyen időszak, amikor azt mondtuk, hogy a kedd délelőttök meetingmentes délelőttök voltak, tehát virtuális mentes, illetve a péntekeket hagytuk gondolkodós munkára,
Azt otthon is lehet. Lehet, igen. És ugye azt gondoltuk, hogy majd akkor a keddet tudjuk támogatni azzal, hogy akkor bemegyünk az irodába. Csak az a baj, hogy a nagy globalizáció azt az eredmény hozza, hogy ahány szervizlány, annyi különböző vezető, annyi különböző ügyfél, annyi különböző ország, és amikor 28 országot 12 szervizlánynal plusz egy helyi menedzsmenttel próbálsz összehangolni, akkor ott sokkal erősebb direktíva kellene. Igen, erre, úgyhogy nekünk ez a következő fókusz, hogy tudjuk megvalósítani azt, hogy legyen egy olyan nap minden területünknek, amikor be tud menni, és nincsenek online meetingek, és tényleg arra használjuk az irodát, amire kell. És tényleg meg tudjátok azt oldani, hogy mondjuk ez csak kollaboráció? Tehát sokszor azt szokták mondani, hogy lemegy a csapat cigizni, és akkor hát ez nem munka. És Áginak a cégtársamnak szoktam mondani, hogy de hidd el, hogy az is munka, mert hogy ott például nagyon sok olyan dolog elhangzik, ami miatt kötődnek az emberek a céghez, hogy akkor igazából ez ilyen chit-chat, meg kapcsolódás és effektív munkavégzés nem is, vagy azért lehet ezt vegyíteni? Nem, szerintem a dohányzás is kollaboráció, kicsit egészségtelenebb kollaboráció, de kollaboráció, és arra is kell egy külön hely, hát nem véletlenül, nem csak azért teszünk ki, mert jogilag kell, hanem azért, mert az is egy kollaboráció. Mondok neked egy példát, nekem az első globális HR vezetőm, a bankcenterbe dolgoztunk, ő egész nap dohányzott, reggel 9-től délután 5-ig. Semmi mást nem csinált. Én akkor juniorként azt gondoltam, hogy hát ez milyen gáz. De mai fejjel pontosan tudom, és azóta beszéltünk is vele erről, ő ott vezette a bizniszt. Minden fontos ember lent volt, ott beszélték meg, helyesen vagy helytelenül, ez egy másik kérdés, hogy akkor milyen döntés szülessen, ott készítették elő, és ott, aki nem dohányzott, az negatívan diszkriminálva kimaradt ebből a folyamatból. Egyébként ez abszolút nálunk is így van. Tehát még azok is néha lemennek, hogy ne maradjanak, egy kis FOMO érzés van, hogy meghallgatják, amíg a bagósok cigiznek, de közben ők is ott akarnak lenni a beszélgetésben. Igen. Ez a FOMO érzés egyébként, ez azért halmozottan hátrányosan jön. Tehát most mindenki úgy érzi, hogy kimarad valamiből, vagy azért. Úgyhogy erre mi nagyon-nagyon érzékenyen figyelünk egyébként, mert én lassan már úgy érzem, hogy tehát az a pozitív diszkrimináció hátrányba kerít olyan csoportokat, vagy olyan funkciókat, vagy olyan virtuális tereket, vagy esetleg meeting tereket, ami nem volt korábban. Mondasz egy példát? Mondok, persze, figyelj, hát ugye a társadalmunk azért még aránylag egy klasszikus társadalom, ugye a családi példa, hogy a hölgyek vitték ugye a gyerekeket, meg rendezték, a férfiak meg keresték a pénzt. Én nem ezt a családmodellt támogatom, de azért a nagy része, főleg az én generációmnak így működött. És hát jött a Covid, ugye amikor az lehet, hogy hirtelen az apukáknak is egy légtérbe kellett lenni mindenkivel, illetve ki kellett venni a munkafelosztásból ugye a feladatokat. És akkor ugye feltettük a kérdést, hogy jó, de hogy mi odaadjuk-e ugye azokat a benefiteket az apukáknak, és akkor rájöttünk, hogy nem. Mert az apuka persze kivehet szülési szabadságot csak másként, meg kevesebbet, meg de most nem már odaadjátok, nem? És kézzel mi odaadjuk, tehát mi több hónapra elengedjük az apukákat, és azt is rugalmasan, tehát alkalmazkodva ahhoz, hogy ez a Covid, meg ez a remote work, ez hozott egy csomó olyan dolgot, egy csomó olyan hozadékot. Ez egy előremutató dolog szerintem. Igen, mert ugye mindig arról beszéltünk, hogy az egyenlőség, de mindig azt mondtuk, hogy esetleg a hölgyek vannak hátrányban valami miatt, hogy most ez a kevesebb bér, vagy a leterheltség, de közben az apukák is hátrányban voltak egy csomó olyan dologban, amit soha nem is gondoltunk végig, mert azt gondoltuk, hogy másképp áll a mérleg, de szerintem ez egy nagyon egészséges folyamat, hogy ezekre most elkezdtünk figyelni. Úgyhogy én büszkén mondhatom, hogy mindegyikkel is megy. Ami igen. meg igen, mert ugye az apukák azért jó, hát elérhető, de nem akarok elmenni, vagy nem tudok, vagy nem szeretnék, vagy nem állhoz, mindenki elmegy. És olyan örömmel nézem, mert igazából ez a lényeg. Hát ez a lényeg, és ezért hoztátok többek között ezt a támogatást is. Picit még visszakanyarodva a toborzáshoz, illetve a kiválasztási folyamathoz. Említetted, hogy ahhoz, hogy kultúrfit legyen a jelölt, aki bekerül hozzátok, és ő meg is maradjon, jó alaposan meg kell nézni. Ebből az fakad, hogy sokkal hosszabb a kiválasztási folyamat. Ugye mi dolgozunk nektek, és tapasztaljuk, hogy a fejünket vakarjuk, amikor hosszú a kiválasztási folyamat, mert mi meg abban vagyunk érdekeltek, hogy minél hamarabb áttoljuk a jelöltet, hogy esetleg eszébe se jusson mást választani. Hogyan lehet ezt a két dolgot jól együtt csinálni?
Azt mondták a kollégáim, azt kérdezzem meg, mert ebben ők nagyon érdekeltek. Igen, ez mindig egy érdekes téma. Szerintem nincsen egy modell, amit minden cégre rá lehet húzni. Tapasztalatokat tudok megosztani, még az elején vagyunk ennek az utazásnak. Van egy úgynevezett Vodafone Spirit programunk, amit egy pár éve vezetett be a cég, és igazából ez a Spirit volt a válasz arra, hogy megváltozott a világ a Covid után, és hogy mik a céges értékeink, az értékrendjeink, és mi mentén szeretnénk a jövőt elképzelni. Nagyon klassz volt, hogy ezt a Spirit dolgot, ezt igazából globálisan minden területen, de azért lokalizálva bevezette a cég, és meghatározta azokat az irányvonalakat, hogy nekünk mik az értékrendjeink. És ezt ne úgy képzeld el, hogy ezek most jók, vagy nem jók, vagy egyszerűen a mi cégünk ezt a cégkultúrát szeretné követni, ami arról szól, hogy agilisek vagyunk, rugalmasak vagyunk, digitálisak vagyunk, értéket teremtőek vagyunk, és akkor ennek mentén meghatároztunk különböző, ahogy te fogalmaztál, soft skill értékrendeket, és kidolgoztunk egy olyan kiválasztási rendszert, amit egy artificial intelligencia segít mérni, és olyan szempontból egyébként nagyon rövidíti a talent folyamatot, hogy lehet, hogy a kiválasztás egy picit hosszabb, viszont utána a megtartásunk az jóval sikeresebb, mert nem veszünk fel olyan kollégákat, akik nem tudnak azonosulni ezzel a vonal. Ez egy teszt, vagy egy demo, amit a mesterséges intelligencián keresztül a jelöltnek végig kell csinálni? Igen, van egy virtuális, ezt úgy kell elképzelned, hogy van egy virtuális interjú, van teszt, és egyébként attól függ, milyen pozícióra lehet, hogy egy picit több teszt, kevesebb. Próbáljuk azért nem túl terhelni a jelölteket, mert ahogy te is mondtad, mindenkinek az elvárás, hogy egy csatazó zajlik értük, igen. Hát nekem volt olyan időszakom, amikor mass recruitmentben mindenkit felvettünk, és azt mondtuk, hogy mi annyira nagyon jók vagyunk people managementben, hogy majd a próbaidő alatt elküldjük. Ami lehet egy stratégia, csak szerintem nem annyira humánus, mert ha valaki fölmond egy munkahelyen, eljön hozzád, te meg a próbaidő alatt elküldöd, az nem biztos, hogy a társadalmi inkább akkor a filtert előrébre tolod. Igen, szerintem előre hozod a filtert, és egy kicsit több, kicsit több időt eltöltesz, és ez nekünk nagyon nagy segítség volt, hogy a cég ilyen digitális vonalon elkezdett elmozdulni, bár megint csak reflektálva ugye a generációs különbségekre, hát azért nem biztos, hogy ez annyira közel állt hozzám az elején. Igen, ezt meg is akartam kérdezni, hogy ez azért elég vegyes fogadtatású, nem? Vegyes, de itt jön be az, hogy haladni kell a korral. Ezt gamification színesítettétek? Vagy mitől vált ez mondjuk elfogadottabbá? Van olyan területünk, ahol van gamification. Képzeld el, hogy a jelöltektől az a visszajelzés, hogy hogy ez azért elég stresszes volt, de hogy igazából örülnek neki, mert hogy így kapnak egy képet a cégről, ami egyébként lehet, hogy azt eredményezi, hogy azt mondja, hogy akkor inkább egy más szélkultúrát szeretne, tehát ennek két oldala van, de minden esetre a transzparencia meg a transzparencia meg az őszintesség az mindenhol pozitívan megjelent a visszajelzések terén. Szóval szigorúbbra vettétek akkor ezáltal, hogy kikerül be, de akkor ő valószínűleg kultúrfit, és hát ott van benne nálatok. Mit tesztek, hogy ott is maradjon sokáig? És mi az a sokáig? Tehát, hogy néztek-e journey-ket, néztek-e életciklust, hogy mondjuk mi az átlag, ameddig nálatok benn maradnak a munkatársak? Van-e ennek kapcsán fejlesztési célotok? Erről egy picit mesélj még. Jó, persze Józsi nézünk, mert ugye a legnagyobb stressz az nálunk az, hogy betanítjuk a kollégát, és hogy mennyi ideig marad. Én ezt a return on investment-nek hívom, és ez régen sokkal kevesebb idő volt, tehát mondjuk egy fél év volt a betanítási idő, de nálad maradhat 8 évig, attól függ. Most a betanítási idő néha hosszabb, mert még a magyar oktatási rendszer nem képezi le 100%-ban azokat az igényeket, amikre szükségünk lenne. Úgyhogy nekünk kell azokat kipótolni, úgyhogy vannak olyan területeink, ahol a betanítási idő 1 év, és akkor kezd el igazából a kollega termelni, viszont akkor viszont nagyon is megértem, hogy miért szűritek meg. A betanítási idő annyira hosszú, hogy nagyon költséges lesz, és azt a költséget már nem tudja elviselni a nemzetközi környezete a cégnek. És ez az, amire mi megoldást próbálunk találni, hogy itt most az állami támogatások, learning and development terén, vagy adótámogatás, vagy bármi más, de ez egy olyan kérdéskör, amit nem tudnak a cégek egyedül megoldani, erre kell egy segítség. Úgyhogy most úgy néz ki, hogy a betanítási ciklus hosszabbodott, viszont az employee ciklus meg rövidebb lett,
és örülünk, hogyha egy szakmailag kompetens kollega ilyen 2 és 4 év közöttig marad a cégnél, és az már egy jó KPI-nak számít. Most nálunk nagyon sok kivétel van, a korosztályi, kulturális különbségből adódóan kollégák maradnak 5-8-10 évet. Ki a lojálisabb, a szenyorabb kollégák, vagy a fiatalabbak? Figyelj, mind a kettő, mert képzeld el, hogy a fiatalok elmennek, nagyon jó, hogy világot látnak, más céget megnéznek máshol, és visszajönnek. Tehát bumerang. Tehát nálunk most van egy olyan tendencia, hogy nagyon sokan jönnek vissza, vagy azért, mert hiányzik nekik valami, akár a Vodafone Spirit oldalon, vagy nálunk nagyon jók a benefitek is, tehát mi egy versenyképes cég vagyunk, vagy a munkakörülmény, vagy a hibrid, vagy a vezető, de most azt látjuk, hogy az a tendencia, hogy jönnek vissza a kollégák, az most nagyon erős. Visszajönnek, vagy van erre külön programotok, hogy visszajöjjenek? Mind a kettő van. Van külön programunk is. Tehetnénk többet, mert például alumni programunk nincsen, pedig lehetne, tehát még van hova fejlődni, de így is visszajönnek. Úgyhogy jó a kapcsolat. Ez egyébként a vezetőnknek köszönhető. Minden szinten a junior, közép, felső vezetők, ők annyira jól tartják a kapcsolatot régi kollégákkal, és valahogy olyan kicsit talán barátias is a viszony a legtöbb esetben, hogy nekünk ez olyan természetesen megy egyelőre. Említetted, hogy 3 nagy költségtétel van. Igen. Iroda, munkabér, képzés. Ezek szerint akkor a képzésre költöttök, tehát nem ott spóroltok. Versenyképesek a juttatások. Most egy tip-top Forton, akkor az új iroda funkció, és az, hogy valószínűleg egy csökkentettebb irodakapacitással kalkuláltok, tehát itt fogtátok meg akkor a költségek egy részét, vagy legalábbis a növekedést itt kezelitek úgy, hogy mondjuk akkor többet vannak otthon a kollégák, vannak ilyen shiftek, meg tudják oldani, hogy nem mindenkinek fix helye van, gondolom, tehát akkor az iroda oldalon van valahol a költségmegtakarítás, úgy képzelem, plusz gondolom hatékonyságot is állandóan néztek. Persze. Iroda nagyon, tehát mi 7 emeletről mentünk 3-ra, úgyhogy ez 2-3 évig nekünk nagyon jó budget szempontból. És még mindig ott az Arena Cornernél? Illetve a digitalizáció a másik, tehát mi úgy növekszünk, Józsi, hogy marad a létszám, viszont több folyamatot hozunk ide digitalizálva. Ugye a digitalizáció tehát neked cégvezetőként ebben a 3 országban, akkor az is egy célod, hogy ez folyamatosan, ez a hatékonyság, ez nőjön, és ugyanolyan költségszint mellett egyre több és több funkciót el tudjatok látni. Így van. Ez a kihívás. És itt a vége felé picit még a Spiritről mesélj, kérlek, mert a beszélgetés előtt említetted, hogy ott azért globálisan van megtervezve, de azért vannak lokális döntési jogkörök is benne, meg itt nézitek a boldogságot. Hogyan lehet ilyen globálisan boldogságot nézni? Van ez mögött valami felmérés, vagy hogyan kell ezt elképzelni? Van. Emlékszem, mikor mondtam, hogy lettem HR-es, hogy véletlenül, és nem is konsideráltam. Nyilván van egy éves kérdőívünk, de... Ez mindenkire ugyanúgy a teljes csoportban? Mindenkire. Az összes 110 000 dolgozóra, globálisan meg az összes 28 000 voice-os dolgozóra. De én úgy vagyok, Józsi, ezekkel a kérdőívekkel, hogy mindenkinek lehet jó napja, vagy kevésbé jó napja. Úgyhogy én ezeket általában helyén kezelem. Tehát szerintem a kérdőív az egy aznapi snapshotot tükröz, mint a kiválasztási folyamatban is, egy része a döntéshozatalodnak, de nem feltétlenül ez az, ami megmondja, hogy mit kell csinálnod. Én abban hiszek, hogy érezni kell a pulzusát a biznisznek. Tehát nálam az a jó vezető, hogy meg tudja mondani, hogy az ő területén mik azok a dolgok, amik jól mennek, mi az, ami kevésbé jól megy, és most nem arra gondolok, hogy KPI, meg egyebek, hanem az embereivel kapcsolatban. Tehát nekem, hogyha egy vezető meglepődik, hogy az emberei mondjuk egy olyan kérdőívet töltenek ki, ami kevésbé pozitív, vagy meglepődik azon, hogy túl pozitív, akkor ott baj van. És én ezt szoktam mondani, ismernie kell őket. Persze, hát a kérdőívből tudjuk meg, hát ez régen rossz, hát akkor bezárkozom az irodámba, senkihez nem szólok egész évben, aztán töltsük ki a kérdőívet, és akkor majd ez alapján döntünk, hogy mit csináljunk. Én tudom, hogy mindenki promotálja ezeket a kérdőíveket, és szerintem fontos is, mert valamennyire egy objektív és egy independent és anonim, ami talán a legfontosabb túl, különböző kultúrákban ez nagyon számít, de mérjük, igen. Viszont sokkal inkább az van, hogy a kisebb területekre mindig odafigyelünk, mindenkinek más az igényre, más típusú emberek, más egy technológiai terület, más egy marketing terület, némelyik introvertált, némelyik extrovertált, tehát így próbálunk mindig úgy cégre szabni mindent, ahogy lehet.
ugye kérdezted az elején, hogy ugye HR kihívások, tehát egy csomó olyan dolgot kell HR-nek csinálni mostanában, amiről azért régen úgy nem gondoltuk, hogy ezt csinálni erről, kell. mert itt a beszélgetést afelé szerettem volna a végén én is terelni, hogy hát HR-eseknek milyen skillekre lesz majd szükségük. Itt AI-ről beszéltél, hogy az már a kiválasztás egy részét, akkor azt már nem kell csinálni, vagy kiegészíti. Mire kell helyezni egy HR-esnek a kompetenciáit? Hol fejlődjenek? Nem tudom neked megmondani, hogyha majd visszanézzünk a következő 20 év múlva, hogy jó döntés volt-e. Amit látok tapasztalatból, az az, hogy kicsit össze van mosódva az, hogy mi a feladata egy munkahelynek, ideértve a HR-t is, és mi a feladata az otthoni családnak. Ugye a család beköltözött a munkába, a munka beköltözött a családba, és én azt látom, hogy a mindent a világba összevéve a legnagyobb probléma az a mentális egészsége lesz a munkavállalóknak, az állampolgároknak, mindenkinek. Szeretjük, nem szeretjük, ez egyelőre úgy néz ki, hogy ez a tendencia, ami fontos, és hogy ez pozitív vagy kevésbé pozitív lesz, és hogy az emberek ezt hogyan fogják megközelíteni, illetve hogy a cégek mit tesznek ebben az irányban, ez egy nagy kérdés. Mondok neked egy példát. Sajnos mi vesztettünk el munkavállalót ugye a Covid kapcsán, és az első magyarországi fiatal haláleset az a mi cégünknél volt. Egy 20 éves kollega rögtön lesokkolt minket az első 3 hétben, és ezt nem is nagyon tudták a kollégái feldolgozni ennek a munkavállalónak, és mi már ott azt mondtuk, hogy mi, mint HR, ezt nem tudjuk kezelni, nekünk kell egy professzionális segítség ezen a területen, és igénybe vettetek? Egy pszichológus csapatot leszerződtetünk. Ugye volt korábban is munkahelyi pszichológus, de ez egy más megközelítés volt. Más megközelítés volt. És ugye amikor kapacitással számoltuk ennek a pszichológus csapatnak, hogy hány ember, milyen órában, hogy és mi akkor egy aránylag konzervatív számítást végeztünk, és azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon meglepődtünk, hogy mennyire igénybe vették a kollégák. Óriási igény jelentkezett, mert akkor egy csomó elfojtás. Igen. Családilag is, meg a privát életből is ide szabadult be, gondolom. És képzeld el, hogy nem csak ezt a témakört, hogy ugye a haláleset meg a Covid, hanem minden más dolog felszínre került, hogy otthoni, családi abuse, olyan dolgok, amikkel mi eddig nem foglalkozunk, és most sem tudunk el foglalkozni, mert van szerintem egy határvonal, hogy meddig tudunk, de tudunk segítséget adni, megvannak az eszközeink, és ezt a pszichológussal meg tudja beszélni az, akinek szüksége van rá. Tehát én, amit látok emberként, az a statisztika, név nélkül, hogy hány hívás, milyen természetű hívások, és döbbenetesen nagy a szám. Döbbenetesen nagy a szám úgy, hogy mi kulturálisan nem vagyunk erre nyitottak, azért szerintem még mindig messze állunk ettől. Úgyhogy ez lesz a jövőben egy nagy kérdés, hogy mik azok a területek, ahol vállaljunk felelősséget és adjunk szolgáltatást. A mentális egészség az szerintem egy nagyon-nagyon-nagyon fontos terület lesz. Ha mentálisan nincsenek rendben az emberek, ugyanaz az ember jön be, aki otthon is ugyanaz az ember, és őt kell rendbe rakni, energiával ellátni. Így van, és az a kérdés, hogy mennyi energiát tudsz adni, és erre mondok neked egy példát, nekem a hobbim az a neuroscience. Én nagyon szeretek azzal foglalkozni, hogy hogyan lehet az embereknek a boldogság hormonjait felszabadítani, ugye minden az agyi neuronokba dől el, hogy hogyan szabadulnak fel a hormonok. Ez tiszta biológia. Ezt is tanultad, ugye? Tanultam, igen, egy kurzus keretében, nagyon szerencsés voltam, még az Ernst-Youngnál dolgoztam, és az ottani vezetőm megtámogatott egy ilyen kurzussal, amikor már kimerült az eszköztáram, hogy hogyan motiváljuk az embereket, és az agyukat hogyan kell használni. Ugye ez egy olyan ágazat, ahol nagyon figyelni kell egész nap, ott egy könyvvizsgáló vagy egy adótanácsadó nem tud nem figyelni este 5-kor, mikor már fáradt, mert annak komoly következményei vannak. És akkor elmentem Bostonba, az MIT-nak van egy ilyen kurzusa, ami egy nagyon-nagyon jó kis kurzus, a legjobb helyen. Ugye ők vezetőek abban, hogy az agykutatás terén miket csinálnak, és nekik van egy olyan vonulatuk, hogy ezt lefordítják laikusoknak, tehát élvezettel tudod hallgatni, megtanulni. Ez a Borbás Albert László féle vonal? Vagy nem, ez egy egészen másik vonal, ez egy megtanítják neked a biológiáját, hogy működsz, hogy mire milyen hatással vagy, és amikor ott vagy a kurzuson, akkor úgy is élsz. Tehát ennek van ugye egy étkezési része, van egy mentális része, egy sport része, egy tudományos része, és a rövid sztori az, hogy én ott megtanultam, hogy még nem tudják, hogy miért, de azt már tudják, hogy a zene, a nyelvtanulás és a sport stimulálja az agyat, és szabadítja fel a boldogsághormonokat. Nyilván a sportról mindannyian tudunk. A zenénél meg képzeld el, az van, Józsi, hogy ha te csinálod a zenét, akkor úgy képzeld el az agyadat, hogy így tűzijátékként neuronok, boldogsághormonokat levenek ki. Hogyha hallgatod, akkor is örülnek a neuronjaid, de kevésbé.
És nálunk például most van egy zongora, teljesen véletlenül az egyik ismerősöm felhívott, Tóri, van egy zongora, nem kell, mondom, figyelj, kéne, de nem elég nagy a lakásom, mert nem fér be, és másnap visszahívtam, mondom, de tudod mit, mondom, elvinném az irodába. És bevittétek? Bevittük az irodába, első emeletünkön ez a jó kis hagyományos amőbe a zongora, felújítottuk, ennek alapján alakult egy kis csapatunk, ők zenélnek, és minden közös nagyobb meetinget, tréninget úgy kezdünk, hogy ők aranyosan leülnek, énekelnek, kicsit zongoráznak, annyira más, és annyira inspirál, hogy utána a következő 4-5 órádra úgy mész vissza, mint hogyha új ember lennél. És ez megint csak mondom biológia, tehát nem rocket science, tehát hogyha tanár lennék egyszer a következő életemben, biztos ilyeneket tanítanék a gyerekeknek, hogy már felkészítsük őket nagyon korán, hogy miket kell csinálni. Úgyhogy nálunk vannak ilyen out of the box megoldások, csak visszatérve arra, hogy nagyon tetszik egyébként. Hát szívesen várunk egyszer, hogyha zenélnek a srácok. Majd akkor látogatni benneteket. Mindenkit lenyűgöz. Külföldi vezetők teljes csodálattal, és ez egy egyszerű dolog, ez egy tudott dolog, mégse csinálják nagyon sokan, de ha megnézed a reptereket, és nekem onnan jött egyébként az ötlet, sok-sok évvel ezelőtt ott ragadtam egyik hajnalba a párizsi reptéren 10 órára, és reggel 6-kor volt ott egy zongora, és valaki leült játszani. Akkor már nagyon fáradt voltam, nagyon nyűgös voltam, nagyon haza akartam jönni, elkezdett játszani a zongorán, és hirtelen világbéke jött rám. Semmi bajom nem volt, csak akkor én még nem tudtam, hogy ez neuroscience-nek köszönhető. Milyen hatással bír az agyra. Igen. Szóval akkor izgalmas lesz egyébként a HR-esek élete is, mert egy csomó mindent automatizálunk, és akkor azt mondod, hogy valahol ott kell keresni az igazságot, hogy hol húzódik a privacy, a magánélet, az otthon és a munkahelynek a határa. Ezek ugye egymásba mosódnak, hogy említetted, és ugyanazok az emberek vannak mind a kettőben, és a mentális egészséget hogyan lehet támogatni, elősegíteni, hiszen az egyéb, tehát mondjuk toborzás, meg ilyen területeken egy csomó mindent kivált majd a mesterséges intelligencia, de akár a belső munkatársainkra, akár a jelölt életút során, a toborzók részéről, a jelöltekkel való foglalatosságban azért a humánum, az emberi beavatkozás az nem fog elveszni, és ott mindenféle EQ, meg IQ, meg minden olyan képességre szükség lesz, amivel boldogságban tartjuk ezeket a jelölteket, vagy munkatársakat. Dóri, nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, rengeteg mindent érintettünk, és szerintem egy következő alkalommal lehet, hogy majd még ki tudnánk rengeteg bombont is ebből fejteni, de lejárt az időnk. Köszönöm, hogy eljöttél, és hogy ennyi mindenről tudtunk beszélgetni. Én megköszönöm a hallgatóinknak is, hogy velünk tartottatok, és arra biztatlak benneteket, hogy HR toborzás témában bármilyen téma érdekel benneteket, ami izgalmas lehet, milyen vendéget hívjunk, nyugodtan jelezzetek, írjatok, meghallgatunk benneteket, úgyhogy köszi a figyelmet még egyszer. Sziasztok! Sziasztok!